Na kurva anyád, hülye geci. Na kurva anyád, be egyszer kinyílt. Bemegyek a fa mögé. Na kurva anyádat, hülye geci buzerány. Ah, kurva anyádat, hülye geci. Kurva anyád. Aja, itt egy gránát. Ah, kurva anyád, hülye geci. Ah, faszom ki van, hülye geci. Ah, kurva anyád, hülye geci. Ott egy gránát! Ezek mi a faszomat ugrálnak? Jaj, de benyalta! A kurva anyád, hülye geci. Na, a kurva anyád, Jacqueline vagy ki a fasz. Pont optimális. Kinyírtam! De közel van az a nagyon, mi bírod? A kurva anyádat, hülye geci. Kurva anyád, enyém volt! Ó, rohadjál meg, kinyírt ki. Na megint bazd meg, azt még el se kezdtem. Már megint bazd meg, hát ezek nagyon buzik. Elég volt, Mitya, geci. Én nem Laci vagyok, én szétütlek. Nem mersz. Áj! Lábam!